Emma. Fruzsinak jó, hogy egy lovat teszel a fejére? Fordítva. Fordítva? Fordítva. Szegény Fruzsi. Emma, iszonyú egy békés húgod van. Emma, ne piszkáld már a húgodat, légy szíves. Emma, ez nem jó neki. Emma, légy. A tied, nem veszi el. De miért rakod a fejére? Fruzsi, ne hagyd magad, vedd le a fejedről. És ez okos dolog volt, Emma? Nagyon szép testid van. Add vissza a Fruzsinak, légy szíves. Add vissza neki. Ezt meg nem próbálod még egyszer. Cicám, észrevetted, hogy fejbe rúgtad a húgod? Nem. Pedig de? De. Hát már hány új van azon? Te ezt nem számoltad egy kicsit rosszul? 1, 2, 3, 4, 5. Kihagytál egyet. 4. Hát nem 4 új van ott. Egyet kihagytál, ezt kihagytad. Ezzel kezd. 1, 2, 3, 4, 5. Nem tudod belőle kiszedni? Ne is próbálkozz. Ott a helye. Ott a helye, pontosan. Ott a helye. Most egy kaka. Nem baj, hogy Fruzsi megeszi a lovadnak a lábait? De csak játszik vele. Visszaadja. Most egy kaka. Ne! Nem kell kakát. Emma, ne! Emma, ne!